A dél-kelet-ázsiai szigetvilághoz tartozó Fülöp-szigetek fővárosa Manila. A teljes manilai agglomeráció lakossága meghaladja a 14 milliót. A tengerszint felett 14 méter magasan fekvő város az örök nyár birodalma, bár a trópusi forróságot a tenger közelsége valamelyest mérsékeli. Az évi középhőmérséklet 26,5 Celsius fok. A legmelegebb hónap a május 28,5 Celsius fokos, a leghidegebb pedig a január 24,6 Celsius fokos középhőmérséklettel. A város a manilai öböl partján fekszik egy földsávon. Manila 16 további kisebb-nagyobb településsel alkotja a főváros teljes vonzáskörzetét. Manila nagyobb, mint New York, szennyezettebb, mint Havanna, a zaj és a hőség sosem szűnik meg, még éjszaka sem, a közlekedést pedig semmihez sem lehet hasonlítani. Az ország szívesen hirdeti úgy magát, mint a hely, ahol Ázsia mosolyog. A helyi lakosok pedig nagyon barátságosak és segítőkészek. A főváros egyik kerülete Copiapó. Az emberek, mint minden városban, szeretnek piacra járni. Ez egy fantasztikus, izgalmas hely. Rendkívül érdekes módon keveredik egymással Ázsia és a spanyol gyarmatosítás öröksége. Az országban 15 millió ember van, aki napi $1 tengődik, míg mások elképesztő gazdagságban élnek. Nézelődjünk most egy kicsit a copiapói piacon. Ikaw ba'y napapagod araw-gabi puro tayo? Buhay walang stage at walang sigla, walang tula. Bawat araw ba'y pareho, parang walang pagbabago. Tara na, biyahe tayo, kasama ang pamilya, barkada at grupo, para mag-enjoy ng todo. Halika, biyahe tayo, nang ating makita ang ganda ng Pilipinas. Hihingi ng Pilipino. Nagsal ka na ba sa Intramuros at Cuneta? Palawan, Bigan at Batangas, Subic, Baguio at Rice Terrace. Namasdan mo na ba ang mga binda ng Zamboanga? Sultan Mayon, ng Boracay at Luzon. Tara na, biyahe tayo, nilabas ko lang mundo, nang makilala ng gusto ang ating kapwa. Halika, biyahe tayo, nang ating makikita ang ganda ng Pilipinas. Sa landasan ng 100+ islas, sa mahal kong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, ating puntahan. Kung maging dayuhan sa sariling bayan. Nasubukan mo na ba maglapit sa pagsanggahan? Diving sa Anilaw, mag-surfing sa Siargao. Natikman mo na ba ang sisig ng Pampanga? Davao, Pangasinan, Tagumpay, Express, at Katsoy, Malaya. Tara na, biyahe tayo, nang makatulong kahit paano sa pagulan ng kabuhayan ng ating mga kababayan. Halika, biyahe tayo, ang ating makita ang ganda ng Pilipinas. Nakisaya ka na ba sa Pahiyas at Mascalan? Moriones at Ati-Atihan, Sinulog at Cagayawan. Namiesta ka na ba sa Peñas Francia sa Naga? Umakyat sa ating
ganda ng Pilipinas, ang galing ng Pilipino. Halika, biyahe tayo. Halika, biyahe tayo. Halika, biyahe tayo. Halika, biyahe tayo. Kay dalawa raw ang mo raw siya, oh. Ganyan, oh. Halika na. Si Kent, oh. Si Kent, halika. Halika, biyahe tayo.